Az asztrofotózás szerelmesei, tegyék fel a kezüket, mert ez a videó pontosan nektek van. Vagy azoknak, akik ASPC-s kamerákat használnak, vagy azok, akik a legszélesebb látószögeket keresik. Az a lencse, az az objektív, valaki nem szereti, hogyha lencsének hívom, szóval az az objektív, amiről ma beszélünk, elég különleges, 12 mm-es, 2-es fényerővel rendelkező APS-C, tehát a blendéje 2-es, és át fogjuk beszélni, hogy mennyibe kerül, milyen funkció vannak, tulajdonságai, de először jöjjön az intro. Egy vallomással kell kezdenem. Én nagyon szeretem a full frame kamerákat, és van is 2 Sony A7S 3-om, ami baromi jó rossz fényviszonyokban, és lehet, hogy pont ezért egy elég jó választás lehet asztrofotózáshoz is, és pontosan Sony kamerákhoz fejlesztette ki a Samyang például a 12 mm-es F2-es ASPC lencséjét, ami lehet, hogy tökéletes választás. Menjünk egy kicsit vissza az időben, ugyanis a régebbi manuál fókuszos verziója már egy nagyon-nagyon jó képminőséget hozott, és az autofókuszos verzió semmi különbséget nem ad. Teljesen tiszta a képe, nincsen disztorció vagy bármilyen vinyettálás, baromi könnyű, védett széltől vagy bármilyen időben lehet használni, és egy 99 fokos szögben veszi a képet. Hogyha közel visszük, mert nagyon közeli, 19 mm-es a minimum fókuszálási távolsága, akkor annyira természetes és szép az a bokeh, amit ad. És amúgy 150 ezer forintba kerül. Nézzük meg itt is egy igaz manuális lencse, de nézzük meg, hogy milyen, hogyha nem vagyok benne, és közben a fókusztesztet is. Ami nyilván most egy nagyon nagy 16-os blendével vagyok, remélhetőleg minden éles, én is éles vagyok, meglátjuk, hogy ez milyen. Habár számomra ez nem az a lencse, amit mindenhova magammal vinnék, de teljesen látom azt, hogy hol van a helye. De mi a helyzet veled? Választanád ezt a 12 mm-est a 14 mm helyett? Kérlek, mondd el a véleményed a kommentbe, és hogyha gondolkozol lencséken, akkor mindenféleképpen nézd meg ezeket a videókat más Samyang lencsékről is, lehet, hogy azok még jobban illenek neked, valamint van egy összehasonlító videóm képminőséggel, fókuszálási teszttel, úgyhogy mindenféleképpen nézd meg ezeket a videókat, mielőtt egy végső döntést hozol. Ha pedig tetszett ez a videó, akkor kérlek lájkold, iratkozz fel a csengővel együtt, nagyon sok tartalmam jön, nem csak review, hanem konkrét forgatásokra viszlek el, és megmutatom, hogy milyen krími bírólokat csinálok. Ha érdekelnek ezek a dolgok, akkor mindenféleképpen iratkozz fel, remélem találkozunk a következő videókban. Köszi, hogy itt voltál, szia, sziasztok!